munkatársammal, aki a mostani befektetőnk, az esetek nagyon nagy részében a csetet, azt egy lila színű logójú rendszeren keresztül csináljuk. Egyébként e-mailezünk is, és amúgy megbeszélünk telefonon, de egy csetbe talán ez meg. Jó az, hogyha már manapság egyre több olyan rossz minőségű ételt tudunk enni, vagy rosszul tudunk táplálkozni, akkor legalább az internettel ki tudjuk azt használni, hogy minél több emberhez el tudjunk jutni, és minél több ember ne csak arra használja a telefonját, hogy a közösségi hálókat bújja órákon keresztül, hanem arra is használja, hogy úgymond ráfüggjön az egészséges életmódra és a testmozgásra is. Azt gondolom, hogy az online tér egy nagyon jó platform, és el is lehet adni. Az, hogy hogyan demonstráljuk a műalkotásokat, az egy más kérdés, tehát ezeket profin be kell fotózni, illetve akár szoborról, vagy mondjuk az én lézervágott festményeimről van szó, meg kell mutatni megfelelő módon, hogy eladható legyen, meg egyáltalán átjöjjön az embernek mondjuk, hogy ez lézerrel van kivágva. Tehát itt annyi, hogy a fotó keretei és videók keretei közé vagyunk szorítva, de szerintem teljesen jól működik, és én úgy érzem, hogy nem rendelkezem 2 milliós követőszámmal még, de működik, tehát abszolút tudok eladni online felületen is. Nekem a digitalizáció a jövő minden téren. Nagyon-nagyon szeretek jönni, venni, mozogni, és minden vállalkozásomat úgy szeretném felépíteni, hogy az bárhonnan, bármikor tudjam irányítani. De azért az is nagyon jó, hogy rengeteg olyan közösség van, platform van az interneten keresztül, ahonnan nagyon egyszerűen lehet megtudni bármilyen információt, ha valamire elakadtunk, akkor konkrétan egy pillanat alatt lehet megtalálni a választ egy adott problémára is, vagyis a megoldást egy adott problémára. Úgyhogy nagyon sok olyan csatorna van az interneten, ahonnan mi pillanatok alatt tudunk megtanulni valamit, ami korábban mondjuk sokkal több időbe telt volna. Hát fejlődés, ha egy szó. Tehát, én alapvetően még az analóg világból jövök, ha már most itt tartunk. Itt amikor kiskolás voltam, akkor még alapvetően analóg dolgokról beszéltünk, ilyenek voltak az összes telekommunikációs eszköz. Én láttam, hogy ez hogyan alakult át, és kíváncsian várom, hogy mi lesz még, mert azért borzasztóan gyorsul ez a világ. Ez is talán a felgyorsult világ, vagy a felgyorsuló világ, talán ez is a digitalizáció.